Örvendek, hogy folytathatjuk Biblia tanulmányozásunkat Mózes második könyvében, a Kivonulás könyvében, és mai alcímünk a törvény szerinti élet. Láttuk, hogy két különböző királyság létezik, nevezetesen Isten országa és a sátán birodalma. Nagyon különböznek egymástól abban, hogy Isten országában azok, akik ott élnek, öntudatosak, míg a többiek öntudatlanok. Isten királyságának hatása az emberre az, hogy nem fél, míg a gonosz királyságára az jellemző, hogy az félelmet kelt. Isten királyságában nincs mások feletti ellenőrzés, vagy mások feletti hatalomgyakorlás, míg a gonosz királyságában az ellenőrzés és a hatalom gyakorlása a fő eszköz, az emberrel, a felebarátommal való bánásmódban. Ez a két királyság a Biblia egészében megtalálható, különösen Mózes második könyvében. Láttuk, hogy Isten a Sinai hegyen nagy hatalommal adta át Isten 10 parancsolatát, és ezzel kinyilatkoztatta a királyságának alapelveit. Mit jelent a 10 parancsolat, vagy a 2 törvénytábla? Ha nem értjük az embert, nem érthetjük meg Isten törvényét sem. Tehát az ember csatornaként működik, és minden csatornának van egy bemenete és egy kimenete, és a törvény szabályozza a bemenetet és a kimenetet. Ezért adta Isten a 2 kőtáblát, és írt rájuk saját kezével. Előre beszélt hozzájuk, hogy az emberek megértsék, mennyire függnek Istentől. Mindannyiunknak szükségünk van szeretetre, és Isten az egyetlen forrása, ezért nem függhetünk másoktól, csak Istentől, ha szeretetről van szó. Képesek vagyunk szeretni, és a szeretetre való képesség azt jelenti, hogy vesszük a szeretetet és továbbadjuk, megosztjuk másokkal. Ez ad nekünk erőt, egészséget és életet. Ha nem vagyunk kapcsolatban Istennel, a bennünk levő hiba, a bűnös természetünk miatt, ami azt sugallja, hogy én Isten vagyok, ezért az emberekkel állunk kapcsolatban, rossz függőségben vagyunk, nem szeretetet veszünk, hanem önzést, és pontosan azt adjuk tovább, amit kapunk, és akkor egy ördögi körbe kerülünk, és a testünket is megterheljük, amikor a dolgok nem felelnek meg szükségletünknek, akkor nem megfelelő elektromosságot termelünk, ezért betegek leszünk, és meg kell halnunk. Az emberek már nem tudják betölteni szeretet szükségletüket, és ezért halnak meg. A 10 parancsolat az ember lelkének a belső működését magyarázza. Tehát a 2 kőtáblára írt 10 parancsolat alapján megmagyarázom, hogyan működik az emberi lélek, vagy a szív, amint azt előbb már láttuk. Célja, hogy megmutassa, hogy az ember tévedése miatt nem tudja betartani a törvényt. A Biblia nagyon világosan megmondja nekünk, hogy a törvény azért adatott nekünk, hogy lássuk, bűnösök vagyunk. Aki a törvényben van, aki a törvény szerint cselekszik, annak nincs is szüksége a törvényre. A törvény azoknak adatott, akik megszegik, hogy felismerjék ezt, és tegyenek valamit annak érdekében, hogy ne szegjék meg többé. Tehát, amíg ebben a hibás állapotban születünk, soha nem tudjuk betartani a törvényt. Ezeknek a parancsolatoknak a külső, formai betartása lehetséges, de ez nem bizonyítja a szív belső állapotát. Vagyis betarthatók akkor is, miközben a szívben hiba van. Így egy ember betarthatja a törvény betűjét, ahogyan Pál tette megtérése előtt. Azt mondta, hogy a törvény betűje szerint fedhetetlen. Tehát még önző motivációból is betartható a 10 parancsolat betű szerint, viselkedhetünk a 10 parancsolat szerint, amelyeket az emberek iránti függőségünkben is betarthatunk. De itt önállítás keletkezik, mert az ember azt hiszi, hogy ha betartja a törvény betűjét, akkor ezzel a törvényt betartja. Így viselkedett Pál megtérését megelőzően, és így viselkedik a legtöbb keresztény. Úgy vélik, hogy betartják a törvényt, hogy a törvény szerint élnek, pedig valójában bűnös természetük miatt képtelenek betartani a törvényt.
Láttuk, hogy miután Isten megadta a 10 parancsolatot, utasította Mózest, hogy írjon egy törvénykönyvet, amely elmagyarázza a külső viselkedési szabályokat. Nos, ha Isten szeretetében lennénk, akkor a külső viselkedési szabályok nem lennének szükségesek. Mert a szeretet tudja, mi a helyes, mi a helytelen, mit kell tenni és mit nem. Tehát a szeretetben nincs helytelen viselkedés. Isten azonban tudja, hogy mindazok, akik kijöttek Egyiptomból, még ha néhányan közülük meg is tértek, természetüknél fogva problémásak, ezért olyan törvényeket is kellett hoznia, amelyek a viselkedést szabályozzák. Természetesen csak azért, mert létezik a bűn. A mennyben, ha mindannyian igazak vagyunk, és Isten gyermekei vagyunk, akkor nincs szükségünk viselkedési szabályokra, mert a törvényben vagyunk, tudjuk, mit kell tennünk, mindenkinek megvan az az értelme, amit Isten adott neki, és nagyon jól tudjuk irányítani magunkat annélkül, hogy valaha is rosszul viselkednénk. Hát nem fantasztikus? És ezt a könyvet azért kaptuk, mert szükség volt arra, hogy tisztán lássunk a mindennapi külső interakcióinkban. Mert ott több ezer ember élt, és mert a földön létre kellett hozni egy országot, ahol éljenek, Isten olyan magatartási szabályokat adott nekik, amelyek egyrészt szertartási jellegűek, másrészt állami jellegűek. Ezért van néhány leírás itt a Kivonulás könyvében, de a Mózes 3. könyve az a könyv, amely részletesebben elmagyarázza, mi van leírva a törvény könyvében. A rend Isten találmánya. A mennyben, mielőtt a hiba létezni kezdett, minden rendben volt. A rendetlenség az emberi hiba eredménye, ezért látjuk azt körülöttünk. És mivel Isten rendet akar gyermekei között, megadta nekik ezeket a külső viselkedési szabályokat. Így azoknak a szívünkben lévő hibák ellenére is engedelmeskedhetnek. Így egy ember azt mondhatja, soha nem öltem, nem követtem el házasságtörést a szó szoros értelmében. Talán soha nem hazudtam. Bár ez nehezebb, hogy soha ne hazudjak az életemben, de az ember ragaszkodhat azokhoz a dolgokhoz, amelyek külsőleg betű szerintiek. Talán nem lopunk a felebarátomtól, vagy tiszteletben tartjuk a határaikat, mindezek lehetségesek még egy megtévesztett szívvel is. Ezért vannak törvényeink is az országban, amelyeket az embereknek be kell tartaniuk, még akkor is, ha hibás a szívük. És félelemből vagy megértésből egyesek azért teszik ezt, mert nem akarnak börtönbe kerülni. Nos, ezek a törvények, amelyeket Isten Mózesnek adott, hogy leírja, főként az ideiglenes és helyi körülményekre vonatkoznak, és nem alkalmazhatók mindenre. Vannak olyan elvek is, amelyeket ma is alkalmazhatunk. Ez azonban nem mindenre vonatkozik, mert nekünk nincsenek meg azok az időbeli körülmények, és azokat Isten azokra az időbeli körülményekre adta. Például a bosszú iránti igény. Isten az igazságosság szükségletét adta, és ha valaki megölt valakit a családban, egy családtag bosszút állhatott, és joga volt bosszút állni. De ma nem alkalmazhatjuk ezeket a törvényeket. Vagy, ha van egy alkalmazottunk, és a főnök az alkalmazottnak adja a lányát, nem mondhatja, ha elmész tőlem, megtartom a lányt,
mert ő az én tulajdonomban marad. Tehát vannak rendelkezések, amelyek az akkori körülmények között érvényesek voltak, például hogyan bánsz egy rabszolgával. Isten nem szüntette meg a rabszolgaságot, hanem azt mondta, azt bizonyos módon kell tenni a lehető legigazságosabban az adott időbeli és helyi körülmények között. De elkövethetjük azt a hibát, hogy ezeket ma is magunkra alkalmazzuk, ami nem lehetséges. Egy gyakori, ha nem is általános önbecsapás, hogy a hívő a szíve tévedéséből azt hiszi, hogy a paragrafusok külső betartása bizonyítja a szív belső hozzáállását. Tehát az ember azt hiszi, hogy ha külsőleg betartja a törvényt, azaz a törvénycikkeket, azzal bizonyítja, hogy belsőleg rendben van. Jézus Krisztus könnyes szemmel mondta, amint a Máté 23-ban olvassuk, hogy jaj a farizeusoknak, és jaj a szadduceusoknak és az írástudóknak, azoknak az embereknek, akik annyira megtévesztették önmagukat. Azt mondta nekik, ti meszelt sírok vagytok, ami azt jelenti, hogy kívülről szépnek mutatjátok magatokat, de belül halottak vagytok. Ha tehát valaki azt gondolja, hogy a törvény betű szerinti betartása bizonyítja a szív belső hozzáállását, az téved. Ez ahhoz vezet, hogy a külső megjelenésre összpontosítunk, ami egyfajta bizonyosságot sugall arról, hogy jó úton járunk. Isten a Bibliában nagyon világosan megmondja nekünk, hogy a jó cselekedetek, amiket az ember elkövethet, a szívének tévedéséből is származhatnak. A Korintusiakhoz írt első levél 13. fejezete csak jó dolgokat sorol fel. Ha emberek vagy angyalok nyelvén szólok is, szeretet pedig nincsen bennem, olyanná lettem, mint a zengő érc vagy a pengő cimbalom. És ha profétálni is tudok, és minden titkot és minden tudományt is ismerek, és ha teljes hitem van is úgy, hogy hegyeket mozdíthatok ki helyükről, szeretet pedig nincsen bennem, semmi vagyok. És ha szétosztom is minden vagyonomat, és testemet tűzre adom is, szeretet pedig nincsen bennem, semmi hasznom abból. Tehát nagyon világos, hogy a külső dolgok nem tükrözik a belsőnket. Ha így lenne, akkor egyszerű lenne, de mivel bennünk van ez a szörnyű hiba, hogyan tudhatjuk biztosan, hogy Istentől függök-e, és nem az embertől? Honnan tudhatom, hogy amit teszek, nyilvánvalóan a jót, mert a rossz dolgok nyilvánvalóan rosszak, de vannak bizonyos dolgok ott is. Amikor a katonák háborúba mentek és öltek, vagy a hóhérnak meg kellett ölnie a bűnöst, meg kellett ölnie, de ő ettől nem lett bűnös. Amikor az embereknek meg kellett kövezniük azokat, akik bizonyos dolgokat elkövettek, megölték őket, ezzel úgymond megszegték a törvény betűjét, és mégis nem szegték meg a törvényt. Tehát szükségünk van tisztánlátásra. A külső nem tükrözi hűen a belső tartalmat. Igen, tisztán kell látnunk, hogy a belső jó-e. Természetesen, ahol szeretet van, ott minden jó. De, ahogy mondtam, ott is becsaphatjuk önmagunkat, hogy azt higgyük, ha valaki nemet mond, akkor nem szeret. Pedig valójában a szeretet mond nemet, mert ezt Isten is így teszi. Nem mehetsz Istenhez, hogy bármit kérjél tőle, mert ő nemet is mond. És ha nemet mond, imádkozhatsz vagy böjtölhetsz, amennyit csak akarsz, de Isten ragaszkodni fog a nemhez.
Tehát a szeretet is mond nemet. Ezért ne tévesszük meg magunkat, ne higgyünk a külsőségekben, azt híve, hogy ha ott mindent jól csinálunk, akkor belül is minden rendben van. Ézsaiás 29:13-14, de így szól az Úr, mivel a nép csak szájával közeledik hozzám, és ajkával tisztel engem, szíve pedig távol van tőlem, úgy, hogy irántam való félelmük betanult emberi parancsolat lett. Lehet-e világosabban leírni ezt az ellentmondást? Az ember tudatosan jól cselekszik, és a szívükben valójában messze vannak. Az emberek imádkoznak, hűségesek, de mi történik velük? Nem tudják, hogy a szívük messze van. Nem tudják. Ma volt egy hívő páciensem, aki azt mondta, a bátyám nagyon vallásos, olvassa a Bibliát, meg van győződve, de mégis beteg. Igen, mert nem tudjuk, mi van a szívünkben. És amíg nem változtatjuk meg a szívünket, vagyis amíg nem lesz más az identitásunk, addig külsőleg nagyon jól viselkedhetünk, nagyon buzgón imádkozhatunk, az még mindig egyáltalán nem segít rajtunk. Ezért kellene, amikor a Bibliát olvassuk, és amikor vannak olyan esetek, amelyek az idő múlásával mindig ugyanazok, akkor fel kell ismernünk, hogy igen, van egy hiba, és valahogy meg kell látnunk, hogy megszabadulhassunk tőle. Ezért ismét ámulatba ejtem a népet, csodát csodára teszek, és elvész bölcseinek bölcsessége, és eltűnik az értelmesek értelme. Igen, ma nagyon bölcsek vagyunk, nagyon tudósak vagyunk, azt hisszük, mindent tudunk, de valójában nem tudjuk a lényeget. És Hóseás 7:16-ban megtérnek, de nem a magasságos Istenhez, olyanok, mint a csalárd íj. Fegyvertől hullanak el fejedelmeik szitkozódó nyelvük miatt. Ez lesz gyalázatuk Egyiptom földjén. Manapság az emberek megtérnek, de nem a magasságoshoz. Átadják magukat Jézusnak, és azt mondják, hogy az övéi, de mit változtatnak meg? Lehet, hogy másik akolba mennek, egyik gyülekezetből a másikba, és azt mondják, hogy a becsapásból az igazságra tértek át, de nem értik meg, hogy a szívük ugyanaz maradt. Micsoda tragédia! Ezért, amikor Jézus Krisztus eljött, a hegyi beszédével éppen ezt a saját magunk megtévesztését akarta leleplezni. A szabályok külső betartása nem tükrözi a belső hozzáállást. Jézus Krisztus ezt nagyon világosan kifejezi, és tanítja a hegyi beszédében. Megmutatja, hogy az áldás, a boldogság akkor kezdődik, amikor felismered szegénységedet. Aztán, miután felismered szegénységedet, el akarsz menekülni előle, sírsz és bűnbánatot tartasz, és akkor a belső, folyamatos növekedése következik be, nem a külsőjé. És amikor belül üldöznek, tudnod kell, hogy minden rendben van az Istenhez vezető utadon. Az embereknek fel kell ismerniük belső állapotukat, mert az a fontos. Isten a szívet nézi, ahogy olvassuk, a cselekedeteink mögötti motivációra néz. Lehet, hogy a legjobbat tesszük, de ha önzésből tesszük, akkor az is bűn. Az bűn. Hisszük, hogy a bűn valami tudatos dolog, hogy dönthetek úgy, hogy lopok vagy nem lopok, de nem az a bűn. A bűn az, ha valamit magadért teszel, és minden, amit magadért teszel, bűn az. És akkor ki tartja be közülünk a törvényt? Amíg nem vagyunk teljesen tökéletesek, egyikünk sem tartja be a törvényt. Vannak olyan szempontok, ahol betartjuk a törvényt, de másokban még nem. Nehéz folyamat meglátni belső problémáinkat, mert a tudattalan hiba nem látja önmagát, csak azt, amit mások tesznek vagy nem tesznek. Ezért olyan nehéz az üdvösség kérdése, mert nem látjuk magunkat. A bennünk lévő hiba,
Az az elképzelés, hogy én Isten vagyok, nem engedi, hogy magamra nézzek, nem engedi, hogy hibákat találjak magamban, mert minden, amit magamban találok, jó, és amit másokban találok, az rettenetesen rossz. Ezért nehéz. Jézus azt mondja, hogy külsőleg lehet, hogy nem paráználkodsz, és nem követsz el házasságtörést, de a szívedben mégis azt teszed, hogy más nőket nézel, és talán vágyakozol utánuk. Vagy más esetben nem kell semmit sem mondanod, de a gondolataidban azt mondod, nézd milyen büszke, nézd hogyan öltözik. Az, amit ezzel teszel, már is gyilkosság. Gyilkolsz, mert ítélkezel. Jézus azt mondja, vedd ki a gerendát a saját szemedből, akkor talán el tudod távolítani a szálkát a fele barátod szeméből. De amikor eltávolítottad a gerendát, már nem látod a szálkát, mert tudod, hogy a te problémád sokkal nagyobb, mint a másiké. És most ebben a hegyi beszédben néhány olyan dolgot hoz fel, amelyek ellentmondásosnak tűnnek, mert Jézus azt mondta, hallottátok, hogy megmondták, ki mondta ezt? Isten mondta, szemed szemért, fogad fogért. Isten mondta ezt, senki más nem mondta, és ez az igazságosság iránti igény bennünk van. Nincs más választásunk. A bosszú annak a következménye, hogy a rosszat meg kell fizetni. Az igazságosság belénk van ültetve. Ezért, mondja Isten, és úgy foglak megítélni titeket, ahogy ti ítéltek meg másokat. Ha irgalmasak vagytok másokhoz, én is irgalmas leszek hozzátok. Ha kemények és barátságtalanok vagytok, erőszakosak, én is ugyanúgy fogok viselkedni veletek. Szemed szemért, fogad fogért. Ez az igazságosság elve. Az igazságosság szemed szemért követel, tudod? Így működik. A probléma csak az, hogy amikor volt országuk, Istennek kellett válaszolnia az ember igazságosság iránti szükségletére. Ezért mondta ezt, mert nem volt rendőrség vagy bármi más, ami bosszút állhatott volna. A bosszúálló, ahogy korábban mondtam, jogában állt bosszút állni azon, aki bántotta a feleségét, gyermekét, vagy bárki mást. Megölte a szamarát. Így bosszút állhatott, és nem büntették meg, mert ez jogos volt. És ezért hozta létre Isten azokat a menedékvárosokat, amikor valaki véletlenül bűnt követett el, véletlenül megölt valakit, hogy az áldozat családjának bosszú állója ne kaphassa el, meneküljön egy menedékvárosba. Ott védelmet kapott, amíg bíróság elé nem állították. Tárgyalásra került sor, és ha halálra méltónak találták, megölték. Átadták a bosszúállónak, vagy ott megölték. Ha nem, akkor tovább élhetett, mert igen, rosszat tett, de nem azzal a szándékkal, hogy megölje a másik embert. Tehát vannak dolgok, amelyeket Isten a törvénykönyvbe írt, és amelyek megfelelnek az ő általunk belénk helyezett szükségleteinknek. De most Jézus Krisztus azt mondja, én pedig azt mondom nektek, de nem ő mondta ugyanezt is, ne álljatok ellen a gonosznak? Úgy tűnik, Jézus Krisztus most változtat valamit. Az igazságosság nem változhat, de Jézus Krisztus nagyon jól tudja, amit mi talán csak később láthattunk meg az életben, amit én is láttam a betegeimnél és a saját életemben, amikor ellenállsz a gonosznak, amikor szemed szemért alapon akarsz eljárni, vagyis amikor azt hiszed, hogy ez a te igazad, akkor önmagadat pusztítod el, mert ez nem a te igazságod, hanem Isten igazsága. Ezért ne állj ellen annak, aki árt neked, mert a bűnös természet az egyik próbatétel,
amelyet megtehetünk, és figyelembe fogjuk venni. Természetünk a bennünk lévő hiba, amely azt mondja, hogy mi istenek vagyunk, és igazságosságra van szükségünk, igazságot akar tenni. És akkor ellenáll a gonosznak, mert nem tudja elviselni, hogy bárki is ártson neki. Ne álljatok ellene a gonosznak, hanem aki téged arcul üt jobb felől, fordíts felé a másik arcodat is, és aki el akarja perelni tőled a te alsó ruhádat, engedd oda neki a felsőt is, és aki téged egy mérföldre kényszerít, menj vele 2-re. Tehát itt van néhány dolog, 3 dolog, ami az emberhez tartozik. A teste, a vagyona és a munkája, amit szabadon kell végeznie. Ne álljatok ellen annak, aki gonoszt cselekszik. Péter apostol, aki ott volt, amikor Jézus Krisztus ezt a hegyi beszédet mondta, első levelének 2. fejezetében megismétli, többet is elolvashatunk, én csak néhányat olvasok fel a 21. versből, mert arra hivattatok el, vagyis hogy elviseljétek a gonoszt, hiszen Krisztus is szenvedett értetek, példát hagyva nektek, hogy az ő nyomdokait kövessétek. Krisztus példája tehát az, hogy igazságtalanul ítélték el, megverték, végül igazságtalanul keresztre feszítették, kigunyolták, és mit tett ő? Aki bűnt nem cselekedett, sem álnokság nem hagyta el a száját, amikor szitták, nem viszonozta a szidalmat, amikor szenvedett, nem fenyegetőzött, hanem ráhagyta az igazságosan ítélőre. Péter tehát tudta, minek kell változnia az emberben. Természetének kellett megváltoznia, vagyis annak a tévedésnek, hogy a gonosz velem szemben történik. Ezért mondja, mondom nektek, a kegyelem királyságában nincs területünk, és itt a kegyelemnek el kell vezetnie minket oda, hogy elpusztítsuk bűnös természetünket, amely csak akkor pusztul el teljesen, amikor megengedheti a gonoszt, és hagyhatja, hogy Isten álljon bosszút, mert megértette, hogy a bosszú Istené, és nem az enyém. A 3. fejezet 9. versében ne fizessetek gonosszal a gonoszért, vagy szidalommal a szidalomért, hanem ellenkezőleg mondjatok áldást, hiszen arra hivattatok el, hogy áldást örököljetek. Ezeket a dolgokat nagyon fontos megérteni. Természetünknél fogva saját igazságszolgáltatásra törekszünk. Ha az igazságban lennénk, Istenre bíznánk, ahogy Jézus Krisztus is az Atyára bízta az ítélkezést. Imádkozik az Atyához, hogy bocsásson meg nekik. Tehát itt nem egy új parancsolatról van szó, hanem azt mondja, hogy el kell pusztítanunk az énünket. Az igazságosság csak megmarad, szemet szemért, fogad fogért alapon, Isten így fog ítélni, másképp nem lehet. Mindenkinek viselnie kell tettei következményeit a végső ítéletkor, ha csak nem tért meg, és nem cserélte el életét Jézus Krisztus életével. De mi, akik most a kegyelem királyságában élünk, el kell pusztítsuk azt, ami ellentétes a gonosz cselekvővel. Mivel ez az ellentét a bűnös természetből fakad, nem Istentől származik. Világos, hogy már nem rólam van szó. És ha elpusztítottam azt a természetet, amely azt mondja, hogy én Isten vagyok, akkor az igazságtalanság, ami velem történik, az Úrnak történik, és akkor megengedhetem a gonoszt, sőt, meg is fordíthatom, legyőzhetem a jóval. Tetszik nekünk ez? Jó tudni, hogy Isten az, aki ítélkezik, és hogy ez ellene irányul,
nem pedig ellenünk. A betegség segít nekünk ebben. Testünk segít felismerni, hol csapjuk be leginkább magunkat, mert a megtévesztés tudattalan. Ez kétségtelenül annak az eredménye, hogy az, aki rosszat cselekszik, ellenáll. Ez betegséget okoz. Ezért vagyok olyan boldog, hogy Isten segített megértenem, miben rejlik a gonosz gyökere. A gonosz gyökere az, hogy elhiszed, hogy az igazságosság a tiéd. Elhiszed, hogy veled követtek el igazságtalanságot, és elhiszed, hogy te Isten vagy, és azért kell küzdened, hogy igazságot teremts a földön. Ez nem a mi feladatunk. A mi feladatunk az, hogy Isten igazságát a szívünkbe fogadjuk. De ez csak akkor lehetséges, ha megszabadulunk attól a szörnyű gondolattól, hogy velünk igazságtalanul bántak. A szenvedés és betegség, ami a földön van, abból fakad, hogy ellen akarunk állni, vagy nem is akarunk, de mégis ellenállunk a gonosznak. De Jézus azt mondja, ha egészségesek akartok lenni, ne álljatok ellen annak, aki bánt benneteket, és megmarad az egészségetek. Isten segítsen nekünk ezt alkalmazni. Isten törvénye, hogy szeressük ellenségeinket, áldjuk őket, amikor bántanak minket, lopnak tőlünk, vagy bármit is tesznek. De ez isteni, nem emberi. És csak azok tudják alkalmazni, akik kapcsolatban állnak Istennel. Én ezt akarom, és remélem, ti is ezt szeretnétek. Amen.